Na, szevasztok srácok! A mai videóban futtazni fogunk, és a mai videónak az lesz a lényege, hogy kihozzunk egy jó csapatot, és azzal megverjük másokat. Szóval megnyitogatni is fogunk, nézzünk most egy 88 pluszosat, nézzük mi jön belőle. Hát, jön valami jó. Nézzük, hát ebből nem lesz valami jó, Brazil. Igen, jó, hát nem lesz jó ST, tudjuk, 89-es Talisca. Hát amúgy nem olyan rossz, mert 88-tól adja, ezért nem legalább nem a leggyengébbet adta, de ez jó lesz így is, nézzük, akkor menjünk is bele, draft, és nézzük, legyen az 5-2-1-2. És nyitunk hát valószínűleg most nem Rudigert választjuk, pedig ő is lehetne jó. Sem Bruno Fernandezt is lehetne amúgy jól, most Nuno Mendes, ezt meg kell csinálnunk. Hát itt persze nem hagyhatnánk ki Mbappét. Ja, nem, Mbappét. Ezt most sajnos kihagyjuk, de ott van Dembélé. Ezért egy 99-es Dembélét fogok berakni a csapatba. Nézzük. Hát nem a legjobb nyitás. Hát mondjuk Watkins-et is belerakhatnánk. Ezért ez nagyon gyenge nyitás volt. Akkor Eriksen, ez nagyon gyenge volt. Nézzük. 98-as Bellingham, vagy egy Touré. Hát 98-as Bellingham. Nézzük. Akkor most Jude Bellinghamot fogjuk. És ez szerintem most Kimmich lesz, mert ő látszik most így nagyon jónak. Ez is nagyon gyenge nyitás volt. Nézzük is tovább. Hát ez most az a 90-es. Otamendi. Na és srácok, nézzük is tovább. Reméljük, hogy bead egy jó kapust. Bízunk benne. Hát mennyire, hogy nem ad be jó kapust, de se baj, mert cseréket is tudunk beletenni. És nem jó kapusunk lesz. Valószínűleg, hogy rossz kapusunk lesz. Na ez durva, Rudiger. És Rudiger jöhet is be a helyére, jó így. Na. Itt M blokkot fogjuk választani, aki még CB-be is beismerhet Otamendi helyére. Hát ez is egy gyengébb nyitás volt, de nem baj. Nico Williams, de most nem a nevet kell nézni, valószínűleg Lenormand lesz. És akkor Lenormand mehet Bellingham helyére. Na ez egy nagy nyitás volt. Hanem a Kylian Mbappét fogjuk most választani, aki valószínűleg nem Eriksen helyére jön, mert Eriksen helyére biztos fog bejönni, más most Watkins helyére fog bejönni. És hát mondtam, nem lesz jó a kapusunk. Hát úgy látszik, hogy a LB Diallo-t kell választani. Diallo jöhet is Eriksen helyére. Jó, most a 91-es. Hát már nincs. Hát mondjuk LB. Mondjuk jöhet erre. És Martinez. És lehet ezzel egy kicsit jobb lesz a kapusunk, sőt jobb lesz. Végül is Sommer, hát Hernández most. És nem lesz meg a jó kapus. Helyére akkor a 88-est fogjuk betenni, és Emiliano Martinez meg betesszük a csapatba.
így, és akkor play, és szurkoljunk magunknak, nyitunk, megnyerjük-e, enter name, hát, ez 55 írni, de groups, így, és legyenek account. Jó, nekem is így, play. És kezdődik is mindjárt az egész. Bejött egy reklám, de mindegy, azt gyors skippeltem. Szóval, ja. Gyorsan muszáj volt, mert Temus volt, és jön a Temust nem szeretném végig nézni. Jó, hagyjunk. És Alison pedig megfogja náluk. Megint indulhatunk nagy helyzetbe. És ott a gól! Megvan a gólunk. Első 27. percben vezetünk, és Kylian Mbappé rúg még egy gólt. 2-0. Yellow cardot kapott Saka. Oké. Jó, Kobel. Yellow card. És megfogja Alisson. És gól! A 99-es Dembélé, hát szerintem ezt már nem fogja visszahozni. És jó, Kobel, és az még be is mehet. És kihagyja Bellingham. 76. percben ők támadhatnak. Kimmich megoldja. És megfogja Martínez. És pedig ő nem volt annyira jó. És úgy látszik, hogy megnyertük ezt a meccset 3-0-ra. Na srácok, ha tetszett nektek ez a videó, mindenféleképpen iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, és mindenféleképpen nézzétek meg a bejegyzéseket, hogy mit tettem ki, és hogy szeretnétek-e még Robloxos videót. Na, császtok!